Tisztelettel köszöntöm a képviselői testület tagjait, megállapítom, hogy határozott képesek vagyunk, a 7 képviselő, 4-en jelen vagyunk. Egy naprendi pontunk van, ami nem tudom, meghívom, de az ugye az önkormányzat 2023. évi tevékenysége. Hát ezt odaadtam nektek írásból, láttam, hogy el is olvastátok. Van-e észrevételetek, kérdésetek ezzel kapcsolatban? Amit kiemelnék egy pontba, nagyon azt bele is írtam, a településüzemeltes, mint fő feladatot a mellékletben megtalálhatjátok, ez mindannyiótoknak megvan. Tehát igazából hosszú volt az év nagyon sok munkával. Próbáltam összeszedni röviden, pontokba szedve, több mondatokban vagy gondolatokkal, hogy mit csináltunk ebben az évben. Hát nem volt egyszerű évünk, szerintem senkinek. Most ebben a válságban vagyunk, de próbáltunk jó gazdamódjára kezelni a közben, próbáltunk nagyon sok mindent megoldani, saját zsebből próbáltunk, pályázatokból is volt, sikeres volt, nem sikeres, meg olyan is valami folyamatban van. Jó, úgyhogy én annyira nem is nagyon húznám az időt. Én arra kérlek, hogy beszámolomat fogadjátok el. Dénes Gábor megérkezett 2 percben, kezdés után. Üdvözlünk. Jó. Aki egyetért készfeltartásra jelezze, ellene tartózkodik egyhangú. Most pedig akkor átadom a szót a tisztelt jelenlevőknek. Köszönöm szépen, a mai közgyűlést ezennel lezárom. Közmeghallgatás.